Üdvicsek mindenkinek! Ez a videó YouTube-ra megy föl, kimondottan, tagság miatt is, részben. Mindenkit arra kérek, hogy mondja le a tagságot, mert nem igazán lesznek tartalmak itt sem. Én most elhagyom az országot, visszajövök nyilván az elterelésre, még az utolsót azt be fogom fejezni. Ez evidens, ez egyértelmű dolog. Konzultálok sok emberrel, mindenféle dologgal kapcsolatban. Én most meghúzom magam egy barátomnál. Nem tudok mit mondani. De nagyon nagy a gebasz és a szar. Ezt mindig kell hűlik el. Én most már elámosodtam. Megyek elfelé, jobbra-balra. Hát ez van. Mindenki figyeljen magára oda. Itt a YouTube-ra ugye nyilván fölrakom, mert van tag, aki szeretné látni, szeretne kapni valamit a pénzért. Ez teljesen tiszta sor. És próbálom letölteni a TikTokról a dolgokat, nyilván nem megy se laptopról, se telefonról, ez nem olyan egyszerű. Ez nem így működik, mert a TikTok be van akadva, nyilván nem engedi le az anyagot, hogy letöltsem. Úgyhogy sok sikert kívánok mindenkinek. Na bej, merci voltam, meg leszek is. Próbálok valahogy nem szégyent hozni további dolgokba, nevemre. Nem tudom, hogy mit lehessen erre mondani. Hát mindenki legyen jó. Aztán vigyázzatok egymásra, magatokra. Ez alól kivétel, aki kivétel, mindenki döntsen ma. Sziasztok!